Na, itt is vagyok, és akkor folytatom a hardcore-t. Amúgy ez itt a Jöttőhaták Mánia, én Balázs vagyok, és ez itt az olyan kis hardcore mapom, aminek még csak a második részénél tartunk. Várom a megtekintéseket, a lájkokat, a kommenteket, kövessetek Twitteren, lájkoljatok Facebookon, és iratkozzatok fel a csatornára. Pillanat. Na, itt is vagyok, bocsánat. Szóval. Hánynál tartok? Basszus. Csináltam egy screenshotot. Jó. Hát ez sok. Na, nem baj. Oké. Viszont akkor kéne már... Kajás vagyok. Milyen lenne, már éhen pusztulok. Jó. Na. Tudom, nem ezzel kell vágni, de nem érdekel. És azt a izét, azt... nem fogom ott hagyni. Hello! Jó. Már el kéne majd menni bányászni. Igen, ez most tudatos volt. Mármint, hogy nem a bányászás elmondása, hanem az, hogy kisütjük. Meg kéne még kő. Jó. Nem biztos, hogy elkezdek majd itt bányákat keresgélni, mert azt nem tartom igazán jónak, hanem szerintem az lesz, hogy elmegyünk oda, mondjuk, és elkezdünk lefelé ásni a bedrockba ilyen lépcsőzetesen. Amit lehet, hogy be fogok nektek gyorsítani, és ennek 2 oka van, mert halálra unnátok magatokat, és a másik oka pedig az, hogy nem tudnék miről beszélni, és én is valószínűleg halálra unnám magamat, hogy húsba tudok előttetek is. Megyünk lefelé. Na mindegy, szóval ez itt most megvan. És mit akartam? Ja, igen. Viszont... hogyan kéne? Jó, szerintem ezt a házat meg fogom tartani, csak bővítgetni fogom. Ajjajajajaj. Na jó, hát ide fölmegyünk. Csinálunk jumpolót. Nagyon nehéz volt. Én mondom nektek. Jó. Szeretem az üvegházakat. Meg van egy csomó üvegünk. Miért ne? Jó. Várjunk, azt nem tudom, hogy viszont ezen is működik-e a cucc kombó. Itt most össze fog állni? Aha. Ez az Optifine, hogy itt ilyen lesz. Viszont rohadt idegesítő lesz, mert nem tudom, hogy most ott van-e üveg, vagy nincs, mert csak a keretből lehet látni, és normális Minecraftnál van, tehát hogy valamilyen kis színe van. Amúgy is. Jó. Oldalablak, mondjuk legyen így. Mondjuk. Akkor legyen már ilyen stílusú a ház. Ilyen nem tudom. Rögtönzött. Jó. Na, ez kész is. Jó lesz.
Azon gondolkozom, hogy ide kell-e. Nem kell szerintem. Szerintem át is alakítom amúgy ezt az egészet, mert ez így nekem nem tetszik. Ezt most nem fogom kiütni, mert éppen sül benne a cucc, de... Várjunk. Mondjuk az akár maradhat is, de... Akkor hogy lesz? Az ágy, az kerüljön ide. A chest, az kerüljön ide. Nem. Ez nem lesz jó. A barkácsasztal fog oda kerülni. Mert ebből biztos, hogy több lesz, tehát szerintem ez a fal be is fog ezzel telleni. Hogy ezzel a falnál mi lesz, az szerintem ez lesz. Igen. Valahogy így lesz, majd kiderül, majd megoldjuk. Jó. Hí. Jó, mindegy. Viszont az a baj szerintem, hogyha meg akarom hosszabbítani. Jó van, akkor majd hosszába fogom meghosszabbítani szerintem eleinte. Ja, valószínűleg úgy lesz. És akkor nem kell üveget kijutni, ugyanis azt nem kapjuk ugye vissza. Hogy van? Nem is szimmetrikus az egész. Hát, beszarok. Várjunk, akkor még meg lehet oldani. Mégpedig úgy, hogy meghosszabbítjuk ezt a falat. Aha, azt hiszem így jó. Hát ez az alak miatt van, de nem lesz szimmetrikus teljesen. Valahogy úgy kéne, hogy ne tudjanak bemászni pókok. Ja, van elég. Akkor ide dupla ajtó fog kijönni. Így. Basszus. Azt se tudom, hány percig kezdtem. Viszont most nem ajánlott kimaradni, azt hiszem. Meg időbe le kell feküdni, ugyanis Sirius is meghalt a hardcore-ba. És azért, mert valamiért sokkal nehezebbre vették a Minecraftot. Jó, hát akkor ezt itt most kiütjük. Aha, tudom már, hogy lesz. Sokat variálok. Úgy lesz már pedig, hogy ez nem ide. Basszus! Jó. Hanem ide fog kerülni. Ide pedig a chest. Hogyan kell? Aha. Jó, mindegy, most kiveszem akkor 2 chestet. Oké. Szerintem kész a ház. Hát kocka. Nem baj. Legyen kocka. Viszont akkor kéne fákja estére. És tudom, hogy itt az első pár rész az rohadt unalmas. Megértem. De így van. Jó. Oké.
Olyan, mint hogyha nem lenne fala. Jó. Kell, hogy legyen egy kis fánk tartalékba. Fánk. Ennék egy fánkot. De csak húsunk van. Jó, és akkor ebből elvileg lesz fákja. Mondjuk kerüljön egy ide, egy oda, oda, és egy oda. És ott a nap. Szóval, hogy minden részben elmondom szerintem már, de lényegtelen. Jó, akkor szerintem szóval szerintem én akkor itt is hagyom az otthont egy picit. És lubickolok. Nem, igazából átjövök ide, és itt megcsinálom a tornyot. Most nem fogok meghalni. Jó. Mennyi ideje veltem? Na jó. Szerintem elkezdem ásni a lyukat. Nem fogom felgyorsítani, mert lusta vagyok. Ja, azt hiszem nem. Tudom, szánalmas, de lusta vagyok. Jó. Akkor most beszélgessünk arról, hogy lefelé ások. Na jó, ebből lehet, hogy tényleg felgyorsítás lesz. Nem, tudok miről beszélni. Ezeket a izéket azért ásom ilyen magasra amúgy, mert elférnék amúgy is, de ide szerintem egy lépcsőt majd be fogok vezetni, és akkor nagyon faja. Mármint, hogy akkor nem fogok beleakadni. Ez a sóder lesz? Hú, ez jó ötlet volt, hogy hoztam már a szenet, ez nem szándékosan hoztam, már le is akartam volna rakni, de végül jól sült ki. Így. Szóval ez a sóder akar lenni? Aha. Szép ez a text, ez a nem tudom milyen paket, szép meg minden, de nem tudom mi micsoda. Jó. Viszont el kell egy újabb fákja, és akkor szerintem hát még megy egy 5 percig ez a videó, aztán lesz vége. Nem tudom, hogy felgyorsítva lesz 5 perc, vagy a nélkül. Lehet, hogy nem lesz felgyorsítva, de valahogy 5 percet megpróbálok belőni. 25-ig csinálom. Nem, várjunk, az nem lehetséges, de lehetséges, jó. Mert közben nem egyfolytában vettem föl, hanem voltak szünetek. Viszont jól jönne egy kis vas. Hogy kopik a csákányom. Előbb, mint hogy egy óriásit ugrott volna. Na, szén. Ez is felsiker. Mennyi? Jó, akkor azt hiszem, hogy ezek nem. Ez nagyon nem 5 perc. Ezeket viszont mindenképp még kiszedem. Azt a rohadt. Lehet, hogy tényleg 5 perc lesz. Jézusom. Azután megnézem, mennyit szedtem. Mondjuk lehet, hogy ez nem annyira hú, rohadt sok, de még lelkes kezdő vagyok. 24. Hát azért ez elég sok. És akkor most lesz egy rés egy ideig nekem.
Nem kell félreérteni. Így, né? Azt hiszem, hogy ilyen magasság nagyjából elegendő. És mennyit jöttünk? Úristen. A koordinátákat előre megmondom, hogy nézni fogom, és fel is fogom írni valószínűleg, hogy hol van a házam, hogyha elmegyek nagyon távolra. Igen. Most vagyunk a 43. blokk mélységébe. És honnan indultunk? Hú, ez rohadt idegesítő. Egyesével felugrálni. Ezt megoldhatták volna szerintem a készítők, hogy ezt hogy nem kelljen mindig ugrálni. 66-ról indultunk, és 40 valamennyire mentünk le. Viszont lefelé legalább jó gyors. Nem a lefelé ásás, hanem lefelé menés. Hú, basszus. Jó, hát ez nagyszerű volt. Köszönöm, hogy megnézted. Jó, igazából nem, de basszus. Szerintem egyenlőre ideig kaladtam lefelé. Most csinálok valami mást. Mert azért ez rohadt unalmas lenne ennyi időt egy dologra koncentrálni. Ja igen, és 2 ágy is kell szerintem, hogy szimmetrikus legyen. Meg kell menni még kajáért. Nem annyira pici ez a sziget. Azért vannak itt dolgok. Viszont azt hiszem, hogy tényleg sziget, tehát nem egy ilyen... Nem az a fajta sziget, hogy mit tudom én... Nincsen hány kilométer semmi, hanem az a fajta sziget, hogy ilyen jó nagy, és valahol a közelben biztosan még valami... Az nem sziget. Most generálja még csak. Remélem elég hangos leszek. Anyádnak béges. Nem tudom, ők tudnak támadni, mert elvileg kéne, hogy tudjanak, mert nem tudom. Lehetnének olyan erősek legalább, mint egy zombi szerintem. Még nem zabálok. Pedig zabálni való. Aha, hát ez jég. Vannak azért bakiai ennek a textúrapaknak. Vagy texture pack, vagy mi ez. Még mindig nem néztem meg. És nem is fogom adásba. Aha. Hát itt nem lesz kaja. Maximum farkasok, vagy nem tudom, kutyák, mi ez. És hol tart a nap? Ott tart a nap. Futás vissza. És még megjegyeztem, merre vagyunk. Anyád. Jó, félre nem fogok zabálni. Ez újra áthelyezés nyert egy másik helyre. Ez egy kacsa, vagy mi akar ez lenni? Jó, tudom, hogy csirke, de ez most mi a szarért barna? Jézusom. Mi ez? Nem. Azért se. Menjetek innen. Jó. Kinek van nagy ágya? Nekem? De csak az egyik fele kell. Jó. Na. Szóval akkor ma
Ma lesz vége a videónak. Ó, várunk, ez mi? Bárány? Jó, nem, azért kijövök ide, és itt lesz vége a videónak. Itt nincsen kaja. És kéne ló is majd. Bárány. Ugye? Az. És semmi. Semmi. Na, akkor elkezdek visszafelé menni, hogy ne tévedjek el, ugyanis elég könnyed el tudok tévedni. Na mindegy. Szóval köszönöm, hogy megnézted a hardcore videómat. Remélem nem volt rossz. Na jó, tudom, hogy rossz volt. Mindegy. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, lájkoljátok. Ha nem, akkor lájkoljátok. És akkor köszönöm, hogy megnézted. Sziasztok!